Ma van Gabriel, az idősebb testvérem születésnapja. Mindig ő volt a család kedvence, de nem mintha zavart volna, valami mégis másnak tűnt azon a napon. Anyám különösen távolságtartó volt, apám pedig nem is rám nézett. Azonban az igazi oka annak, hogy megtiltották, hogy elmenjek a születésnapi bulira, valamit csak később fogok megtudni. Nem mehetsz el, mondta anyám, felülről végigmérve engem, mintha a jelenlétem csak terhet jelentene. Megszégyeníted a családot. Megdöbbentem. Nem értettem. Csak ott akartam lenni, a családommal, mint minden más születésnapkor. De abban a pillanatban valami a testtartásomon, talán a lábaimon lévő foltokon keresztül úgy éreztem, mintha egy problémát látnának bennem. Túl sok folt van a lábaidon, nevetséges, mondta Gabriel, a hangja nyugodt, de tele megvetéssel. Olyan módon nézett rám, ahogyan még soha nem tett. Mintha hibának tekintett volna, amit nem akart látni. Nem tudtam mit mondani, nem tudtam válaszolni. Csak megfordultam és elmentem a szobámba. Lezuhant az este, és elkezdődött Gabriel bulija. Hallottam a hangokat az ablakomból, nevetés, beszélgetések, zene. Ott ültem, egyedül a szobámban, próbáltam megérteni, mi történik. Miért zártak ki mindebből? Miközben elmerültem a gondolataimban, észrevettem, hogy valami nincs rendben. A szobámban lekapcsolták a fűtést. Lassan kezdtem érezni a hideget, ami szivárgott be. A hőmérő -15 fokot mutatott. Eleinte azt hittem, véletlen, de hamarosan megkezdődtek az első telefonhívások. Kikapcsoltad a fűtést, lányom? Kérdezte anyám, hangjában feszültség volt. Nem érzed a hideget? Tette fel kérdését Gabriel, aki, bár messze volt, úgy tűnt, jobban törődik velem, mint a bulival a nappaliban. A feszültség egyre nőtt, és a szüleim folyton hívogattak, mintha egy felelőtlen gyerek lennék. Miért nem veszed fel a telefont? Kérdezte apám, hangjában csalódottság. Próbálunk segíteni, de úgy tűnik, te csak nehezítesz a dolgokon. Mi szégyenítünk meg téged, és te nem veszed észre. Mondta anyám, haragosan. Nem tudtam mit válaszolni. A szavak mélyebben fájtak, mint bármi más. Miért történik mindez? Miért nem látnak engem igazán? Csak azt akartam, hogy szeressenek, hogy végre egy igazi családként kezeljenek. Ahogy telt az idő, kezdtem átgondolni a szüleimmel és Gabriellel való kapcsolatot. Mindig is felületes volt. Mindig volt valami, ami kitaszított, ami miatt úgy éreztem, nem tartozom oda. Túl sokáig tettem úgy, mintha ez normális lenne, amíg végre rá nem jöttem, hogy igazából soha nem voltam része ennek a történetnek. Csak egy eltévedt darab voltam, amit egy család helytelenül rakott be a helyére. A szobám csendjében meghoztam egy döntést. Már nem engedem, hogy így bánjanak velem. Könnyekkel az arcomon felöltöztem, nem törődve a hideg érzéssel, ami a testem átjárta. El kellett mennem. Elmentem a ház ajtajához, és mielőtt bárki megállíthatott volna, kimentem, hogy sétáljak a hideg utcákon. A város csendes volt, az utca fényei gyengéden ragyogtak, de nem volt meleg. Csak a szél, a hideg és a magány. Tudtam, hogy nem fogok több választ kapni a családtól. Bármit is tettem, mindig hibának számított a szemükben. De ahogy sétáltam az utcákon, éreztem a hideget és a magányt a mellkasomban, valami világossá vált, meg kell találnom a saját helyemet. Többé nem akartam elrejtőzni az ő elvárásaik mögött, többé nem akartam olyan lenni, amit elvárnak tőlem. Újra kellett kapcsolódnom önmagamhoz, távol a maszkoktól, amiket azért viseltem, hogy beillessek. Az éj hideg volt, de először éreztem egy belső meleget, egy kis, de erős lángot. Tudtam, hogy ha elhagyom ezt a házat, az nem jelenti azt, hogy mindent elveszítettem. Az igazi út akkor kezdődik, amikor újra kezdek hinni magamban. Már nem voltam egyedül. A város csendes éjszakájában, a fagyos levegőben sétálva egyre inkább egyedül éreztem magam. A ház, ahová visszatérhetnék, már nem tűnt hívogató helynek, inkább egy olyan börtönnek, ahol sosem lehettem önmagam. De a sétám nem volt hiába való. Ahogy a lépéseim egyre távolabb vitték az otthonomtól, úgy kezdtem magam egyre inkább felszabadultnak érezni.
A levegő hideg volt, de friss, éles, mintha mindent tisztára mosott volna. Valójában, ahogy egyre többet gondolkodtam, rájöttem, hogy a hideg nem jelenthet problémát, ha a lelkem megnyugszik. Az elengedés, amire annyira vágytam, már elindult. Végül megálltam egy park szélén, egy pad mellett, ahol a hóapró pelyhei lebegették körül a csendet. Leültem, és az égboltba meredtem, amely tele volt csillagokkal, mintha valami titokzatos üzenetet próbálnának küldeni. Az élet, a család, minden, ami eddig összetett és bonyolult volt, hirtelen tisztává vált. A szüleim már nem érdekeltek. Miért is tennék, ha sosem tudtak meglátni engem? Hogy hogyan lehet valaki olyan közeli, de mégis olyan távoli? Ahogy végignéztem az előttem elterülő utat, tudtam, hogy az én jövőm nem a múltamban rejlik. Még ha a család nem is lesz ott, én megtalálom a helyem, valahol máshol, de ahogy a nap kezdett pirkadni, és a hűvös reggeli fénye besütött a park fái között, egy gondolat ütötte fel a fejét bennem. Mi van, ha mégis megpróbálom újra? Mi van, ha a dolgokat nem kell véglegesen lezárni? Ahogy ez a gondolat végigfutott az elmémen, úgy éreztem, hogy egy döntés küszöbén állok. Talán nem kell örökre elhagynom a családomat, talán egy új lehetőség is vár rám. De csak akkor, ha én magam is képes leszek megbocsátani magamnak, és elfogadni, hogy nem mindenki látja ugyanazt az igazságot, amit én. És talán, ha képes leszek más szemszögből nézni őket, egy esélyem lehet arra, hogy valami más kezdődjön. Visszamentem a házhoz, de most már nem érzem magam sem gyengének, sem kiszolgáltatottnak. A lépteim határozottak voltak, a szívem nyugodt. A hideg reggel levegője friss volt, de a tudat, hogy eljutottam eddig, melegséget hozott. Amikor beléptem az ajtón, apám és anyám ott álltak a nappaliban, a tekintetük feszültséggel teli, de nem olyan, mint előtte. Nem volt bennük az a gyors ítélkezés, amit mindig is éreztem. Tudom, hogy nem voltam könnyű, kezdtem, a hangom kicsit remegve, de mégis biztosan. De nem vagyok már az, aki voltam. És talán tehetünk valami jobbat, mindannyian. Gabriel, aki az előző este még olyan elutasító volt, most egy kicsit másképp nézett rám. Egy pillanatnyi csend után azt mondta. Miért nem próbáljuk meg? Mi lenne, ha egy másik módon kezdenénk? A család még mindig nem volt tökéletes. Nem várt csodák nem történtek egyik napról a másikra, de valami elindult. Az, hogy képesek voltunk együtt ülni, beszélni és őszintén kimondani azt, ami bántott minket, már egy hatalmas lépés volt. A dolgok nem változtak egyik pillanatról a másikra, de a családunknak volt egy új alapja, egy új kezdeti pontja, ahol mindannyian próbálhattunk jobbak lenni. A legnagyobb változás bennem történt. Rájöttem, hogy nem kell mindenkit boldoggá tennem, és hogy a saját boldogságom nem attól függ, hogy mások mit gondolnak rólam. Már nem vártam, hogy mások szeressenek, mert megtanultam szeretni magamat. Ahogy teltek a hónapok, a kapcsolataink is más irányt vettek. Nehéz volt, de mindannyian próbáltunk változni. És bár még mindig voltak pillanatok, amikor a múlt árnyai megjelentek, tudtam, hogy most végre valóban a saját életemet élem, a napok lassan teltek, és bár az utam nem volt könnyű, egyre inkább kezdtem hinni abban, hogy a változás lehetséges. Nem voltak már olyan gyors és éles bántások a család részéről, és bár nem voltunk még teljesen olyanok, mint szerettem volna, már nem éreztem magam idegennek a saját otthonomban. A beszélgetések eleinte feszültek voltak. Miután hosszú hónapokig nem kommunikáltunk igazán, mindenkinek időre volt szüksége, hogy újra megtanuljon egymással beszélni, anélkül, hogy minden szót védekezésnek tekintettünk volna. De az első alkalom, amikor mindannyian leültünk az asztalhoz vacsorázni, valami apró, de fontos változás történt. Senki sem mondott semmi sértőt, és amikor Gabriel rákérdezett, hogy hogyan teltek a napjaim, megkönnyebbültem. Nem volt ott többé az a gúnyos, türelmetlen hang, ami eddig mindig ott bujkált minden mondat mögött. Tudod, én is sokat gondoltam arra, hogy mit mondtam, amit csináltam, kezdte Gabriel, lassan és komolyan. Bárcsak másként reagáltam volna. Én nem válaszoltam rögtön. Hagyhattam, hogy a csend kísérje a szavait, mert tudtam, hogy Gabriel próbál valami újat mondani. Nem volt már olyan könnyű elmenekülni a felelősség elől, mint régen. Az idő múlásával egyre többet beszélgettünk a fájdalmainkról, a sérelmeinkről, a hibáinkról. A legnehezebb része nem az volt, hogy megpróbáljunk megoldásokat találni, hanem az, hogy végre őszinték legyünk egymással. Anyám, aki mindig is elnyomta az érzéseit, elkezdett beszélni arról, miért hozott bizonyos döntéseket.
Apám, aki mindig a család védelmezője volt, elmondta, hogy gyakran nem tudta, hogyan támogasson engem, és hogy ő is érezte a távolságot, de nem tudta, hogyan hívjon vissza. Mindeközben én is próbáltam megbocsátani. Az első lépések nehezek voltak, mert az évek alatt felhalmozódott fájdalom nem tűnt el csak úgy, de kezdtem belátni, hogy a megbocsátás nem mindig azt jelenti, hogy minden visszatér a régi kerékvágásba. A megbocsátás azt jelentette, hogy elfogadom, amit nem tudok megváltoztatni, és hogy a jövőnket nem a múlt árnyai formálják. Mikor elérkezett az új év, úgy éreztem, mintha egy új fejezet kezdődött volna. Az első szilveszter, amit együtt töltöttünk, nem volt tökéletes, de tele volt reménnyel. Nem voltak nagy beszédek vagy ünneplés, de ott voltunk. Együtt. A szoba sarkában az ajándékok, a sütemények, a nevetések és még a csendes pillanatok is különlegesek voltak, mert végre nem próbáltunk meg mindent elrejteni, elfojtani. Képesek voltunk együtt lenni, még ha nem is mindig értettük meg egymást teljesen. Én már nem éreztem szükséget arra, hogy folyamatosan bizonyítsam magam. Tudtam, hogy szeretem őket, de azt is tudtam, hogy most már elsőként saját magamnak kell szeretnem. A szüleim, bár nem tökéletesek, végre eljutottak oda, hogy próbálják megérteni, amit átéltem. A család nem volt többé egy elvárásokról szóló játék, hanem egy közös erőfeszítés, ahol mindenki igyekezett tanulni és fejlődni, miközben a hónapok teltek, és a tavasz végre megérkezett. Rájöttem, hogy a legnagyobb ajándék, amit kaptam, az nem a bocsánat vagy a család szeretete volt, hanem a belső béke. Az önállóságot találtam meg, amikor végre képes voltam elengedni a múltat és elfogadni a saját hibáimat, erősségeimet és gyengeségeimet. Az, hogy képes voltam elindulni ezen az úton, a legnagyobb bátorságot jelentette számomra. Nem tudtam, hogy mit hoz a jövő. De tudtam, hogy bármi lesz, már képes vagyok szembenézni vele, mert most már nem kell senki másnak megfelelnem, csak önmagamnak. A családom továbbra is fontos maradt, de a legfontosabb kapcsolat, amit most ápoltam, az volt, amit magammal alakítottam ki. És bár sok kérdés még nem volt megválaszolva, úgy éreztem, hogy végre elértem a szabadságot. Most már tudtam, az élet nem tökéletes, de ha megpróbálunk változni, ha merünk megbocsátani és tanulni, akkor lehetőséget adunk magunknak egy új kezdetre. Ahogy az év vége közeledett, egy új helyzet állt elő, amely mindannyiunk számára új kihívást jelentett. Egy nap, egy szombati délután, Gabriel hívott. Az üzenete egyszerű volt, de a hangja kicsit bizonytalanabb, mint szokott lenni. Gyertek el, kérlek, egy családi vacsorára. Van valami, amit szeretnék megbeszélni veletek. Először megijedtem. Miért hívtak? Mi történt? Az én életemben a családi összejövetelek nem voltak mindig kellemesek. A múlt árnyai, a széthúzások, a nem mondott szavak mind ott lebegtek a levegőben. De most más volt. Az életemben bekövetkezett változások, az önállóság, amit megteremtettem, valahogy megnyugtattak. Most már nem éreztem azt, hogy folyamatosan igazolnom kell magam, hogy nehezen kell minden egyes lépést megtennem, hogy elfogadjanak. A családi vacsora különlegesnek bizonyult. Gabriel, aki mindig is a család motorja volt, most valami új dolgot hozott. Az asztal körül összegyűlve, mindenki figyelt, mindenki csendben volt. Gabriel mély levegőt vett, majd elkezdett beszélni. Tudom, hogy az utóbbi évek nem voltak könnyűek, és sokszor eltévedtünk. De most, ahogy mindannyian fejlődtünk, úgy érzem, hogy ideje újra elkezdeni. Nem minden tökéletes, de talán együtt jobbak lehetünk. A szüleim, akik végre képesek voltak meghallgatni őt, bólintottak. Anyám, aki mindig próbált irányítani, most úgy tűnt, mintha elengedte volna a feszültséget, és apám, aki sokszor csak csendben figyelt, most nyugodtan, mosolygott. Egy apró, de őszinte pillanat volt, ami mindannyiunk számára új reményt adott. Gabriel felállt, és egy kis poharat emelt. Szeretném, ha ezt a vacsorát annak szentelnénk, hogy újra együtt vagyunk. Lehet, hogy a dolgok nem lesznek tökéletesek, de megpróbálhatjuk. Köszönöm, hogy itt vagytok, és hogy nem adtátok fel. Elmentem a vacsora után, amikor mindenki hazament, csend volt a házban. De most másfajta csend, mint amit régen éreztem. Nem volt ott a harag, a feszültség, hanem inkább egyfajta megértés. Talán nem értettük meg még mindent teljesen, de most már nem az volt a fontos, hogy minden tökéletes legyen. Az volt a fontos, hogy együtt vagyunk, és hogy mindannyian fejlődünk.
Ahogy visszamentem a szobámba, és az ablakon kinéztem, egy pillanatra megpillantottam a csillagokat az égbolton. Valami végleg megváltozott. A család nem volt többé egy olyan hely, ahol elvárások, vádak és hibák lebegtek, hanem egy közös tér, ahol mindenki megtalálhatta a saját helyét. Én már nem voltam az a lány, aki mások elvárásainak próbált megfelelni. Én lettem az, aki saját magát szerette, aki képes volt megbocsátani, és aki most már nem félt a családotól, hanem bátran felvállalta, hogy bár nem tökéletesek, mégis értékesek vagyunk együtt, és így, lassan, minden a helyére került. A családunk nem lett az, amire mindig is vágytam, de ez már nem zavart. Mi magunk lettünk azok, akik képesek voltunk szeretni, és együtt, a hibáinkkal és erősségeinkkel egy új utat járni. A család egy közös történet lett, amit mindenki egyedül írhatott, és amit mindenki együtt élt meg. A jövő bizonytalan maradt, de most már nem féltem tőle. Bármi is következzen, tudtam, hogy képes vagyok szembenézni vele. Mert végre megtaláltam a legfontosabbat, a saját helyemet a világban, és a saját utamat, amit most már magabiztosan jártam. A családunk története folytatódott.